Snažíš sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. Mind a két országban megvan az a fajta politikai irányultság, nálunk az Orbán vezette Fideszben, Szlovákiában pedig a Fico vezette pártban, nem beszélve, ha még mellé vesszük ugye a Szlovák Nemzeti Pártot, amely hát bizony úgy gondolkodik a Kárpát-medencéről és a szomszédságáról, hogy etnocentrikus, hogy etnicista, hogy nem szereti a szomszédait, hogy folyton támadásnak kitéve érzi magát, és folyton támad, tehát konfrontatív politikát űznek, és bizony ehhez nagyon találnak is a történelmünkben borzasztó elég példát, hogy mire lehet visszanyúlni, és mire lehet ilyenkor hivatkozni, mint nemzeti sérelmekre a szomszédokkal szemben. Ez egy rettenetes hagyomány, erre a hagyományra építeni, és úgy gondolni, hogy mi csak akkor járhatunk jobban, hogyha a szomszédaink viszont majd rosszabbul járnak, hogy az borzasztó politika. Závada Pál, magyar író, vállalom a véleményem.